Jó estét kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim! Örülök, hogy ilyen nagyon sokan eljöttek a mai estünkre. És engedjék meg, hogy aki miatt ugye itt vannak és eljöttek, bemutassam önöknek. Görög Ibolya, írónő, protokoll szakértő, akkreditált egyetemi előadó. Várjál. Föl kell állni, mert úgy néztél el rám, mint egy olyan úgy. És ilyen nagyon sokat nem mondjál be, főleg, hogy hány éves és hány kilasztán nem. Az nincs rajta. Jó, nagyszerű. Pedig tudom. Hát ez nem megőrülök. Tehát akkor tisztelt hölgyeim és uraim, Görög Ibolya. Akkor most leülhetünk? Jó. Helyes, megvártad, még én ültem le először. Úgyhogy vagy zsigerből, vagy hirtelen. Képzeld el, az egyetemen volt egy tanárom, aki tanított protokollt, és úgy hívták, Görög Ibolya, ismered? Hát mit nem mondjak, eléggé ismert név így a egyetemisták között. Akkor nagyon sok, 12 éven keresztül, hál' Istennek, hogy sajnálom megfordulok a kezem alatt. Remélem, hogy nem hoznak rám szégyen. Nem tudom, hol dolgoznak most, de remélem, nem hoznak rám szégyen. Ibolyáról azt kell tudni, hogy mi először tényleg az egyetemen találkoztunk, ugyanerre nem emlékszik, ami érthető, mert hogy hát mi is nem tudom, nagyon sokan voltunk egyébként a Corvinus Egyetemen, nemzetközi kapcsolatok szakon, ott tanította ő a protokollt egy fél éven át. Ötöst kaptam, képzeljék. Úgyhogy, és aztán utána a munkám kapcsán, mert hogy ide kerültem Gödöllőre, ő azt mondta, az egyetemen, hogy bármikor bárki hívhat, írhat, és én ezzel éltem is, és nagyon sokáig, nagyon sokszor segített, akkor mint munkatársként. De nem kell rám nézned, mert én ezt tudom, hogy hozzám rólam beszélsz. Nem? Kifelek. Nekem azt nem mond, hogy ismerjük egymást, azt kifele kell mondani. Ismerjük egymást. Rengeteg narrátor úgy beszél, hogy az illető felé. Közben a közönség az nem érdekes, úgyhogy kifelé tessék szerszedi beszélni. Lesz még ilyen. Ő ilyen egyébként az életben is. Úgyhogy, és aztán barátok lettünk, és én nagyon köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és beszélünk a könyvéről, könyveiről, de leginkább a protokollról. Ugye nem baj, hogyha én közben nézem az órámat? Hát, de baj. Engem annyira zavar, hogy kirakja a telefont, hogy lássuk, hogy fussa, mert BlackBerry meg BlueBerry meg. Hogy van. De nem kell, mert a szemkontaktus a legfontosabb. Hát most azt mondtad, arra nézlek. Igen, hát mert hogy de a közönség miközben beszélsz, te lenézel meg vissza, az azt mondta, hogy meddig kell még beszélni. Tehát mindenféleképpen rosszul azt el kell tenni, úgyhogy köszönöm, hogy megkérdezted. Ezt is eltettük. Akkor most megkérdezek egy következőt. Miért van szükség ma a 21. században protokollra? Ezt elég sokan megkérdezik tőlem, hogy oda, hogy minek ez az egész, meg egyáltalán, mert együtt élünk a Földön. És ahhoz, hogy ez az együttélésünk úgy normálisan teljen, kinek 60, 70, 80, kinek hány év, az kell, hogy jó érezze benne magát, mert hát mi másért? Aki nem, az menjen a hetetejére fölze, remetének, de egyébként meg együtt élünk. És ennek kialakul egy kultúrája, és minden népcsoport, minden kultúra másféleképpen alakítja ki ezek a kommunikáció szabályait. Nálunk egy ilyen európaiság, egy európai jellegű lett általánossá azért, hogy az életünk kellemesebben teljen, meg ne legyenek fölösleges konfliktusaink. Ez a viselkedés kultúra. A protokoll önmagában, a protokoll kicsit azért több már, ez egy ilyen szabályozottabb mozgás, az meg azért kell, mert a protokollban való eltérés is jelent valamit. Nemzetközi porondon valaki valamit nem úgy csinál, ahogy kell, vagy elfelejti megcsinálni, annak is jelentése van, hogyha valaki valamit nem tart be. Ezért haragszom arra, amikor a protokollt nem veszik sokszor figyelembe, mert ennek jelentése, a diplomácia az egész olyan nagyon finom, mint egy halasi csipke. Tehát ott minden jelzés valamit jelent. Igen, de azért mondjuk meg, hogy azért nem vagyunk mindannyian diplomaták, ugye? Tehát azért a mindennapi életben hol van szükség ezért a protokoll? Ezért mondtam a viselkedés kultúrát, mert arra van szükség, hogy találkozunk valakivel, ránézünk, tegezzük, magázunk, kezet hogy fogjunk, hogy üljünk le. Tehát vannak apróságok, hogy például amikor én beköltöztem, tehát Kőbányán lakom, nem a Rózsadon, maradjunk ennyiben, kizemretes panel. És beköltöztem 84-be, és mindenki csak így ment. Én meg elkezdtem köszönni férfinek, nőnek, gyereknek, mindenkinek köszöntem. 89-re volt, aki előre köszönt, ma meg már beszélgettünk.
Tehát nem szabad feladni, és kialakul egy közösség. Tehát, mert együtt élünk, akárhogy is mindenki a maga kis dobozában, de csak együtt vagyunk ezen a földgolyón. Vagy a buszon, mikor leülsz valaki mellé, és hát nem sokat, hál' Istennek, hogy most milyen gyorsan jött a busz. Kivirul, hogy végre beszélgethet. Az ember együtt, miért kéne elszigetelődnünk? Nem mondták neked soha, hogy, és most lehet, hogy egy kicsit durván fogom mondani, elnézést azért, hogy ne játssza már magát, kedves, hát maga se grófnőnek született. Tehát... hát ennek az ellenkező véglete volt, amikor majd még beszélünk az Audiencia című darab bemutatójáról, majd már ezzel akarok kezdeni csekedni, megbeszéltük előre, hogy arról majd még beszélünk. Á, nem. És ott a rendező mondta, hogy hát azért kértek protokoll szakértőt a darabhoz, mert hogy ő nagyon egyszerű családból származik, és nem ért ezekhez a főúri viselkedésekhez. És azt válaszoltam, hogy hát nekem egyik nagyapám ács volt, a másik meg vasutas. Tehát én sem az anyafejjel szívtam magamba, de mindig is érdekelt. Egyébként ezt igazán úgy nem vágják a fejemhez, mert szerintem az, hogyha valaki egyenes derékkal, kicsit megemelt fejjel mondja, amit mond, abban nehezen kötnek bele. Mert nem mernek. Valahogy én ezt úgy érzem, tehát ilyen direktben nem kaptam meg. Úgy már kaptam, hogy na, mit tudom, egy cégnél kötelezően be kell ülni mondjuk 20 embernek, és akkor látszik rajtuk, hogy minek. És az nekem az én dolgom, hogy egy 3-5 perc alatt föllazítsam őket, hogy rájöjjenek arra, hogy ez igazán érdekes és szórakoztató. És volt már olyan, amikor 10 perc után feladtad, vagy 20 perc után, tehát láttad, hogy itt nem fogsz nyerni. Igazán egyszer adtam föl, tényleg ezt soha senkinek még nem is mondtam, mert nem kérdezte még meg senki. Valamikor 10 éve, én most már 99 óta foglalkozom felnőtt képzéssel, az internetesen az IBS-be hívtak meg. Ez a ilyen, akkor még ritka volt az ilyen fizetős úri gyerekek. És oda meghívtak egy állás tartani, és kiálltam, és ott a gyerekek kabátba mobiloztak, ettek, ilyesmi. Mondom, elnézést, de kezdeném az órát. Jó. És ugyanígy én megfogtam magam, 5 perc után összepakoltam a cuccomat, viszont és eljöttem. Másnap fölhívtak, hogy annyira meglepődtek a gyerekek, hogy most mi? Ők ezt mindig így csinálják. Hát mondom, én velem nem. Úgyhogy a rózsakertét bevásárlóközpontig sírtam még a járt, amik potogtak a könnyeim, hogy milyen fiaskó volt. De igazából ezen kívül úgy nem hagytam ott, mert valahogy nekem az egy feladat, hogy én tényleg akarjam őket győzni. Egyébként az osztályban visszahívtak engem, mert mondták, hogy nehogy már ők győzzenek, menjek már vissza. És visszamentem, és a fegyelmezetten direkt így ültek. És az egyik fiú, akire annak idején rászóltam, hogy miért kabátban van, fölállt, hogy elnézést kérünk tanárnél a viselkedésünkért. Mondom, jaj, de kedves, tudom, hogy ez magának mennyire nehéz volt ezt most elmondani, de annyira köszönöm. Úgyhogy ez történt. Akkor kezdjük ott, hogy bemutatkozás. Tehát amikor például bemutatkozunk egymásnak, és akkor itt igazából ilyen mindennapi dolgokról fogunk beszélni, és mindennapi dolgokról is fogok kérdezni, hogy kit egesz kit, hogyan köszönünk, kézfogás, ha engem letegeznek, akkor most nekem vissza kell letegeznem. Tehát, hogy ez hogy történik? Azt hiszem, hogy azért csaptál minden bele a közepébe a témakörnek, mert ugye bármilyen kommunikációnk van, az igék ott vannak, hogy igen mondok, vagy tegezünk, vagy magazunk. És érdekes módon ebben a témában sajnos sokat beszélgetnek velem, hogy annyira a tegezés annyira általánossá vált, hogy nem vagyok-e én esetleg az én magázós kultúrámmal elmaradva ettől a világtól. És én azt mondtam, hogy valóban még nyelvészek is mondják, hogy most már tegeződni kell. Mert az angol jó az a te. Tehát az angol az csak a jó Isten tegezi, mint tudjuk. Egy német, egy francia, egy orosz, ott, ahol van külön te, meg ön ott tegeződni, csak rokonok szoktak. És a tegezéssel az a baj, hogy az emberek nem tanulnak megtegeződni, vagy magázodni. Én legkésőbb középiskolában kötelezővé tenném, hogy legalább az ellenkező nemű tanár magázza a diákot, hogy a diáknak magázni, ne csokolomozni, magázni kell, hogy megtanulja. De nem tanulják meg, bonyolult tegeződjünk, és ez nagyon sok embert megbánt, mert valahol a zsigerében mindenki tudja, hogy azzal lehet tegeződni, akivel társadalmilag azonos szerepet töltök be, együtt őriztünk libát, vagy nem őriztünk együtt libát. Tehát ennek van egy kialakult módja. És ami miatt a gond van,
hogy a felajánlott elkezdett tegezést visszautasítani sértés. Azért nincs csendőr pertú, mert ő engem letegez, én meg visszamagázom, mi fog történni, hogy ez a vén izé, mit magáz, én meg hogy merez engem tegezni. Tehát nagyon nehéz úgy kommunikálni, hogy a másik nem tud magázolni. Például nagyon sok cégnél humán politikások, hogy állásinterjún tegezik az interjú alanyt. Ha mondom, az ő akkor azt hogy fog érezni, akkor már ide is tartozik, ha már tegeződnek, mert egy bokorból valók lettünk. De hát nem kéne, csak amikor már fölvették utána. Azt mondja, tehát azért tegeződik, mert szerencsétlen jelölt nem tud magázolni. Ha mondom, legyen az ő baja. Tehát valahol persze tegeződni, idősebb férfi a fiatalabb férfinek, idősebb nő a fiatalabb nőnek kezdheti el. Ha meg férfi nő is van, az meg csak a nő. Tehát uraim az, hogy tegezhetlek, ez már tegezve van mondva. Tehát megüzenni kolléganőben, szólj már neki. De mondom, általánossá vált, és nagyon sokan tegeződnek, de valljuk be őszintén, bemegyünk egy boltba, ott áll a kis hosszú szőkelábú, hogy hello, mit kérsz? Hát jó napot kívánok, hát mondjuk egy köszönést esetleg, hogyha lehetne. Tehát eléggé fura. Ezért vadidegen emberekkel nem az számít, hogy egy idősek vagyunk-e, hanem a szerepünk micsoda. Tehát nagyon, ezért sok ember meg szokott ezen bukni. És az idősebb kezdi el, vagy pedig a férfi és a nőben a nő kezdi el. Igen, de azért mondjuk meg őszintén, hogy mondjuk egy munkahelyen, ugye, mint ahogy mondtad, mi azért tegeződünk, ezt mondjuk el, hogy már tényleg Ivoja felajánlotta nagyon-nagyon régen. Nagyon régen. Zavarba is jöttél tőle. Igen. Hogy igen. Az öreg tanárnőt. Igen. Úgyhogy emlékszel? Hát persze, hogy emlékszel. És most eljöttem zavarba. Megint. Tehát, hogy a hölgyek ajánlhatják fel. De azért egy munkahelyen mondjuk meg őszintén, hogy van a kolléganő, és mondjuk van az ő felettese, a nem tudom én, valamelyik félvezér. Hát mondjuk a vezérigazgatót nem fogja letegezni a takarítónő, tehát mondjuk azért ez biztos, de mondjuk azért egy picit felette van. És amikor már úgy azért lehet érezni, hogy lehet, hogy mondjuk a férfi tegezni a hölgyet, de nagyon sokszor miután a felettest látják mondjuk a hölgyek, ezért nem fogja felajánlani a tegezést. Mondjuk mit tehet ilyenkor mondjuk egy férfi, tehát hogy biztassa a hölgyet, hogy nyugodtan tegezzék. Ezek a konvencióink nagyon régóta öröklődnek bennünk, és még a két világháború között is a férfi főnök kezdhett el a nőt letegezni, mert akkor a nő vagy telefonközpontos volt, vagy titkárnő, slussz. És ma már, azóta azért, hogy belénk épült, ezért ma még egy picit mindig ennek nyoma van, de én azt mondom, hogy az elegáns vezető férfi szól a titkárnőjének, hogy te Gizi, szóljál már a Borika, az új kolléganő, szóljál már neki, hogy tegezzel le. Ez az egyik megoldás. A másik, hogy eltévezgeti, hogy bejönnél, bejönne, tehát, és javítja saját magát, arra azért lehet utalni, hogy akkor már szeretne tegeződni. De ne lepődjön meg, ha a nő nem ajánlja föl, mert én speciál imádok magázodni. Ismerem a programosot, hány éve ismerjük egymást? 1000. Eszembe nem jutna már olyan jó ízű magázodni. Akkor menjünk tovább. Beszéltünk arról, ugye, hogy ülünk, stb. Na most például ez egy példa, és ezt szeretném, hogy általában úgy, hogyha egy beszélgetést vezetek, hát akkor én így szoktam ülni. És a múltkor, van itt Gödöllőn egy ilyen érdekes Facebook csoport, ahol nagyon kiszoktak engem elemezni különböző helyeken, mit csinálok, mit tartok, és volt egy beszélgetés, ahol egy tévés beszélgetés, ahol én így ültem. Na hát rögtön ott neki estek, hogy egy férfi az... nélkül. Nem, hát ők ott vannak, de el vannak maguknak, jól el vannak, nem ez a problémám. Hanem, hogy azon a, hogy ül így egy férfi, mert egy férfinek bizony így kell ülnie. És ezt így leírták, tehát akkor nekem most megfelel az, hogy így fogom vezetni, vagy szeretnéd, hogy így üljek? Nem, ezt nagyon nem szeretném. Ez a vezérhím. A combnak, comb belső oldalának a mutogatása az a vezérhím jele. A szarvasbök és a szarvasbök nagy terpezbe állnak. Vagy a vezérhíbor aztán a hátán göbődik terpezbe. Minél nagyobb a terpez, annál kisebb neki az agya. Mindig mondom. És egyébként, hát nem tudom, Pesten gyakran járnak metró, de gondolom a hírnek, hogy megvannak a varva az ülések. És beül a vezérhím így. És mellette két fél üres hely van, mert nem mernek mellé ülni. Én meg mit csinálok? Hát, én már megteszem. Beülök a varázsos helyre, így.
És ugye ezáltal az ő combja az én lábamhoz ér. És ő kapja össze a combját. Népnevelés. Ugyan, egyébként az a fölrakott lába, az nagyon-nagyon, az a tanult emberülés. Az a, van egy ilyen Varga Imre szobor, hogy a professzor bújai van megszoborva, és még úgy rá is van nyújtva ez a fölrakott láb. Csak itt egyetlen egy gond van, az asztalán rosszul, hát mert én felém, kifelém is. Figyeld meg, az amerikai elnökhöz megy valami szeretem ország, gazdag ország, akkor az amerikai elnök így ül le. Ha meg ilyen kódis ország, vagy agresszív ország, akkor meg így ül le. Tehát kirekesztőben. Tehát neked befelé, én csak az asztaltól nem félsz. Most így fogok ülni, jó? Most... Nem, a lábadat kell én felé fölteni. Hát szeretném, csak ezzel nem tudom. De érted, hogy mit mond? Nem, egyébként felé fordulsa, hogy csak a lábzárás emelre. Úgy kéne, de hát így meg nem kényelmes, mi? Majd megoldom, köszönöm. Szerintem a protokoll nem a kényelemről szól. Azért szól a kényelemről, hogy az mindenki betartja, akkor egyértelműen jó kis jelzések jönnek, mert nem befogadás volt, amúgy de meg a kirekesztés volt. Ami tudat alatt érzek, csak nem mondtam volna, hogyha nem kérdezel rá. Jó. Én egyébként általában nem szoktam úgy direktbe rászólni, legfeljebb, hogyha ott egész napos előadásom alatt már végképp nem bírom, akkor rászólok valamiért, csak hogyha megkérdezik. Akkor ezt most én cáfolom. Na. Az órán nekünk volt egy osztálytársunk, nem fogok nevet mondani, mert egyébként elég ismert személy, és általában mindig kéking volt rajta, és a külügyminisztériumban dolgozott, már akkor is, és hát kéking volt rajta. És Ibolya mindig oda ment hozzá, és mondta, hogy a fehér inget hordanak a... Ezt így elmondta, hogy mindig fehér ing. Azt hiszem a harmadik vagy negyedik előadása már onnantól kezdve csak fehér ingbe jött, tehát nem is mert többet felvenni. Hát fehér. Azért, mert minisztérium az más. Szóval a főhatóság azért megkövetel egyfajta ilyen belső fegyelmet, hogy nem a színes bohókásokat veszem föl. Egyszer egy óriási nagy bank elnökénél voltam, már nem ő az elnök, és egy álomszép ilyen nagyon halvány púderúra színing volt, hogy lányok, az olyan ilyen gyönyörű, és hát, hogy beszélgetünk, és egyébként mit szól az ingemhez? Hát mondom, gyönyörű az ing, de egy bankelnök nem vehet föl ilyet. Ne haragudjon, de a bankelnök az annyira konzervatív az egész világon, a pénzügyi szféra, hogy nem veheti föl. Aztán az, aki hölgyegem oda kísért, aki összehozott bennünket, az utólag mondta, hogy azóta sem volt rajta az a szép rózsaszín. Hát mert ha segített, vagy amikor benn voltam a Havas műsorában is. Azt mondja nekem a Havas, mikor indul az egész, hogy kell protokollszakértő asszony, kedves Ibolya, hány gombot kell kigombolni, a feleségem mondta, hogy kérdezzem meg. Hát mondom, én magamtól nem mondtam volna, de hát ha kérdez. Hát mondom, csak egyet, nem kell szügyig, egyet kell, csak hát egyet. És azt is megkérdezte a feleségem, hogy nem baj-e, hogy látszanak az arany ékszerei. Hát mondom, ez tényleg sorba áll a pofonoké. Hát mondom, csak elmondom neki. Mondom, azért nem kéne, mert aki sok ékszertől kívül csillog, az azért csillog, mert a fejében nincs semmi. És magának meg van a fejében, nem kéne, hogy csillogjon. Úgyhogy akkor begombolt egyet, meg bedugta a láncát egy kicsit. De mondom, mivel megkérdezte, én magamtól pláne először voltam benne, nála nem mentem volna neki így, mert ennélkül is rászba vannak a médiában, hogyha megyek, mert protokoll szakértő, úgyhogy inkább nem. Nem csodálom. Egyébként ez nagyon érdekes, ez a kigombolting, mert múlt héten itt a Szent István Egyetemen felkértek vizsgáztatni, egy külsős vizsgáztatásra, és pont az első személy, aki jött vizsgázni, hát egy ilyen macsó fiú volt, aki hát borosta, amit te persze, szeret. Persze, az imádom. Igen, te szereted a borostát. És hát ugye egy... Ilyen jól leszörösödve. Igen, kigombolt ing, és hát így a kis szőröcske így kiestek. Na most... Komolyan mondom, tehát szerintem négyen öltünk ott vizsgáztatni, szerencsétlen, ő volt a legelső, hát ő volt az, aki pont kb. Ilyen 50%-ot kapott, tehát 50,5%-ot, mert szerintem senki se arra koncentrált, hogy mit mondott szegény, hanem így néztünk egymásra, hogy most ez komoly-e. Tehát... Igen, ez azért van, mert intelligenciától függetlenül az ember, mikor meglát valamit, 55%-ban azt hiszi el, amit lát. Erős intelligencia kell, hogy összeszedem magam, hogy mégiscsak oda akarok figyelni rá, mert elsőre látunk. És azt mondom, ez egy meló, hogy az ember visszamenjen a tartalomra.
Egyszer egy céghez hívtak meg ilyen General Management Consulting Limited and Company, ilyen írt elegáns, és a igazgatónő engem ilyen kis övnyi picinke szoknyába fogadott. Hát mondom, combja van, agya nincs, elmegyek haza. Aztán leül, hát mondom, már leülök vele, és kiderült, hogy a nő okos. De ráment másfél percem, és nincs másfél perc, egy vizsgán nincs másfél perc. Elsőre ítélek. Azért csodálkozom ezen a macsó gyereken, mert azt mindenki tudja, minden diák tudja, hogy a vizsgára fő kell öltözni. Azért van az érettségizős öltön szerintem, hogy ameddig belefér. És ez már egyetem? Így van, pláne egyetemen is, így van. Van itt nekem nagyon-nagyon sok minden egyébként. Ugye elvettem az előbb a telefonomat, nehogy ne lássam az időt. Hát de karórát kell hordani. Igen. Akinél nem látok órát, az egy szabad ember, mondjuk szobrászművész. Vagy előbben mondták, vagy kecskepásztor. Időfüggőség Európa. Vannak tyúkjaim. Tessék? Vannak tyúkjaim, akkor én... Ja, hát reggelenként azt mondjuk besegít, de most itt nem hoztad magaddal a szerencsét. Nem. Úgyhogy, és az óra is, az óra, ami érdekes, nagy sajtója volt az órának, ugye bulvár sajtó rendesen föltupírozta ezt. Az ilyen 18 millió forintos, 6 centi vastag, tengermélységmérős, az csak drága. Az elegáns óra lapos. És mikor nézünk az óránkra? Hát nyilván, amikor valaki beszél hozzám, hogy hányogra van, amikor hirtelen csönd lesz, meddig kell még beszélni, hanem miközben beszélek, lenézek, fölnézek, tehát karóra. Mert hogy a telefonom van, de nem rakhatom ki a mobilt, mert azzal a másikat alázom meg, hogy nem te vagy a fontos, hanem itt nem tudja. Meg a másik, hogy előadások alatt például szeretem, hogyha a szembefalon van egy óra. Legközelebb az előadó fölött van, Corvinuson még. Ugye már mindenki tudja, hogy hány perc van hátra, már csak én nem tudom. Igen. Azt rólad tudni kell, hogy te... a Facebookon is nevelsz. Mert hogy nem tudom, hogy hányan tagjai Ibolya a Facebook oldalának, úgyhogy vannak, igen, nagyszerű. Úgyhogy te a Facebookon is egyébként nevelsz, minden reggel beköszönsz, vannak, akik már hiányolják, még zenét is kapunk, és elég sok mindent tudunk éppen, mikor, merre, hány óra van veled kapcsolatosan. Van Facebook protokoll? Hát hogy ne lenne? Először is csak egy sima, ne menjünk már virtuális életbe, a sima életbe is. Te be akarsz csöngetni valakhoz, akkor becsöngetsz, jó napot kívánok, Péter vagy vagyok, ezért meg ezért jöttem, nem? A Facebookon is nem csak bejelölni, hanem egy messengerbe egy sort, hogy innen ismerem, szeretném bejelölni. Ha nekem nem ír valaki előtt, te nem jelölöm vissza, az első. A másik, hogy a Facebook érdekes módon még az én kemény mércémmel is egy tegezős fórum maradt. Tehát tegeződés van a fórumon, de hogyha nekem egy férfi külön ír megjegyzést, vagy külön egy messengert, azt már magázva írja, mert a férfi ember valahogy érzi, hogy nem tegezhet le ez a zsigérbe jövő hang. Aki meg letegez, azt én meg ott simán visszamagázom, mert nem volna illő, de a virtualitás elbírja, hogy oda magázva írom neki vissza, hát rájön, de nem jön rá. Hát a Facebooknál például ez a, mondjuk az egyik, hogy bejelentkezni utána. Tehát először írok, aztán jelölöm ismerősnek. Ez átlákos vagyok. A másik, az már inkább ilyen emocionális, tehát az EQ kérdése, hogy az nem arra van, hogy mindenki elmondja, hogy mi a fáj, milyen szerencsétlen, megint leszakadt a roló, meg ezek. Kit érdekel? Gyerekek, mondjuk őszintén, kit érdekel? Hát az a jaj, de fáradt vagyok, menjél haza. Szóval az emberiség egyik fele nem az, hogy nevelje a másikat. Persze, hogyha valaki írja, hogy na most már lábbal lók ki az influenzát, mert rákezdek, hogy influenzás, vagy lehet úgy beszélgetni, csak nem kell ezt önteni rá. Az én oldalam az egy abszolút optimista oldal, és már nagyon tudják, hogy nem lehet nyilvánosan panaszkodni, messengerbe szoktak külön, ha tényleg olyan baj van, hogy tudok rajta segíteni, akkor messengerbe vagyok meg. De én például a Facebookot nagyon kedvelem, borzasztó sok embernek segít, de nagyon sok a magára maradó ember. És ez a fajta tömeges, csoportos beszélgetés a depressziójából ki tudja mozdítani az illetőt. Én nagyon kedvelem, és én teszek is érte, hogy azért akik már ott vannak, azok tényleg érezzék, hogy egy családtagjai. Ez egyébként tényleg így van, mert hogy tényleg ott az emberek ilyen nagyon nyilvánosan beszélnek, persze nem a betegségeikről és nem a lábfájásukról, de hát például azt is tudjuk, amikor mondjuk krumplis tésztát főzöl, és akkor nekem csorog a nyálam. Hát de azt ritkán merek, ma írtóra hízlom, úgyhogy csak írtó, fél évben egyszer. De írtó film. Ja, nagyon. Ugye? Tehát én a reggel a zene, kis hangulatjavítás, ugye mindenkit kicsit fölpróbálok hangolni, főzés,
És hát azért valljuk be, hogy van ott azért politika. Valljuk be. Van. De ebben most nem megyünk nem bele. Nem megyünk bele. Jó, most nem politizálunk. Az öltözködés kapcsolatosan, ugye természetesen az, nem természetes. Tehát például, hogyha ma már valaki elmegy a színházba, mondjuk meg őszintén, akkor hát az, mondjuk ezelőtt még egy ilyen 10-10 akárhány évvel, ha elmentünk a színházba, akkor általában azért a férfiak öltönyben voltak, a hölgyek nagyon szépen felöltözve. Ma ez nincs, ez eltűnt. És nekem, én elég sokat járok az operába, hogy az a megdöbbentő, hogy most ma már az, tehát az opera azért még egy ideig tartotta magát, már meg a zeneakadémia. Meg a zeneakadémia, oda még azért felöltöznek. Tehát a zeneakadémia, az operában már nem. Tehát, hogy így elszabadult. Tehát, hogy az operába el lehet menni ma már farmer póló, vagy pulóver. Tehát azért, hogyha valahova elmegyünk, azért mondjuk meg őszintén, azért valamennyire felöltözünk. Adunk neki egy tiszteletet. Ez miért veszik? Ez a tisztelet, ez a kulcs szó, a tisztelet. Ha már a művészek dolgoztak egy fél éve azért, hogy nekem adjanak egy ajándékot onnan a színpadról, akkor azt nekem ünnepélyesen kell fogadni. Egyébként én szerintem meg nagyon sokszor az is a baj, általában az emberekkel, hogyha látunk 9-et, aki jó, és 1, aki rossz, akkor azt mondjuk, hogy ezek. Tehát én szerintem az operában olyanokat látunk farmerben meg egy pulcsiba, akik külföldön itt vannak nyaralni, és a szállodai portán mondják, hogy nem maradt veletlenül valami jegy ma a stére. Ha opera, hát akkor menjünk. És nincs nála olyan ruha. Én megjött, és mindig az a legdrágább helyeken vannak ezek a farmeresek, mert a szállodákból ezek a turisták oda beülnek. De én szerintem egy normálisan gondolkozó helyi ember biztos, hogy fölöltözik. Tehát nem hiszem. Egyébként meg 18 éves gyerek, még csak nem is egyetemista, még csak középiskolában hallgatott engem egyszer, írt nekem nem is olyan régen, hogy a mamájával szólalkoztak össze, hogy mennek színházba, és ő nyakkendőt akar kötni. Mamája meg mondta, hogy nem baj, elég az ing, nem baj, ha nem köz nyakkendőt. Pedig ő úgy szeretne, 18 éves. Tehát végül is van remény, az emberek ezt belülről tudják, csak sokszor úgy lazában nem törődnek vele, de én szerintem a színházban azért mindenki tudja. Szóval az átlagember azt tudja. Egy-kettő kivétel van, de nem kell az embereket úgy lehúzni, mert tényleg azért ezeket tudják az emberek. A protokollra egyébként van igény? Tehát hát azt mondtad, hogy nem politizálunk. Már bocsánat. Na, a protokollra egyébként tényleg van igény, ez most csak vicces válaszom volt, ugyanis én hetente legalább 3-4-szer megyek előadásokat tartani cégekhez, biztosítóbank, kamarák szervezésében vállalkozóknak. Nagyon-nagyon sok felé megyek, mert az emberek oda engem meghívnak. Tehát nem én szervezem, arra nekem már se időm, se energiám nincs, hanem megyek a készre. És meghívnak, mert érzik, hogy valamitől nem megy a dolog. Van az a kis találmányuk, szuper-szuper, meg minden, olcsó is, és ide jön mondjuk egy francia megvenni, és a francia látja, hogy a vele szemből férfinek, hogy úgy föl van téve a lába, a nadrág meg a zokni között kivillan a bokahúsia. Ha! Följebb néz, mit lát följebb, hogy nincs begombolva az ing a nyakkendőn, hanem ez a kigombolt ing lehúzott nyakkendő, ez a leport gatyának szoktam én írni, akkor már verítékezik. Akkor elmegy egy kolléganő a folyosón papucsba, azt mondja, itt is laknak? És akkor már halálos arról szó van. És ha a munkaebédnél az a magyar belevág a halba a késsel, mint a bécsi szeletbe, ez a francia föláll és pardon, ma elmegy haza. Mert olyan sok mindent látott, ami nem az, amit az ő elvár, nem az európaiság, hogy már a termékbe sem bízik. És ezt ráéreznek a cégek, és érzik, hogy igenis kell vele foglalkozni. Meg ami még nagyon érdekes, ami elég sok, egyre többször hívnak meg, hogy az az amerikai rendszer, hogy az egész emelet egy légtér, 200 ember ül egy légtérbe. Hogy kell ott egyáltalán élni? Depressziós, most próbálják körbe dossziéval, hogy a kis privacy-ük meglegyen, hogy kell ott élni, hogy kell ott egyáltalán kommunikálni, munkahelyi protokoll hogy alakulhat ki ott. Tehát azért hívnak meg, hogy tanítsam meg őket, hogy egy ilyen nagy légtérben hogy kell létezni, mert az európaiságtól ez idegen. Az európaiság az a mi szobánk, hogyha hatan vagyunk is benne, de az a mi szobánk, de azért egy légtértől az európai emberettől idegenkedik, mert nem ezt szoktuk meg. És akkor ez most éppen nem régen, tegnap előtt voltam egy ilyen cégnél, ahol pont erről van szó. Akkor úgy kezdünk európaizálódni? Mi azok is vagyunk, teljesen. Semmi baj nincs. Az amerikaiság nyomódik be, de a
az az olyan erős ez a belső több száz éve rakódó konvenció halmaz a májútól balra, hogy ellenáll. Például a rágógumi, ugye Amerikában azt mondják, hogy pH értéke van, meg tisztítsa, kétsével, mert rikessége. De az európai ságmérlem sem, az európai mindenkinek azt mondja, az a belső hang, hogy aki beszél, az nem eszik. Tele szájjal ne beszélj, gyerekem, no, rágózom. És ezt mindenki érzékeli, tehát senki nem tudja elviselni, mert sokkal mélyebb a gyökér. És ezt mindenki, ha vele valaki rágógumival beszélget, mondjuk veled, csak szólsz neki, nem, hogy ne rágózzon. Vagy nem? Én elnézem, én mondjuk soha nem rágózom, de... Hát nem is úgy nézek én, mint aki rágózik állít. Tényleg ennek. Soha nem rágózom. Egyébként ez nagyon érdekes, amit mondtál a papucsa, hogy itt is laknak. Megmondom őszintén, hogy van néhány kollégám, aki papucsba szokott közlekedni, főleg nyáron, és akkor én meg szoktam kérdezni tőle, hogy akkor most a strandra ment-e, vagy most éppen hova megyünk, tehát most éppen a strandra járunk. De mondjuk, azért mondjuk meg őszintén, hogy hát a hölgyeknek azért nyáron sokkal egyszerűbb, mert felvesznek egy lenge ruhát, na hát a férfiak pedig ott a hivatalban, a 40 fokban, főleg nálunk néha 60-55 fent. Hát én megmondom őszintén, mondják, hogy akkor hagyj vegyenek rövidnadrágot, és én nagyon szemtelen vagyok, mert én azt mondom, hogy nem. Ne haragudj, ugye egy programos hivatalban nincs rövidnadrág. Egy média cégnél esetleg előfordulhat, bár azért rossz, nem értem a férfiakat se, rövidnadrágban leül arra a műbőrszék, és hozzácuppan a combja. Tehát nem is értem, hogy mi. Egy polgármester hivatalnak igenis, hát ő tulajdonképpen ő a hatalmat képviseli valahol. Hát az emberek választják, de ő az ott valaki. Az európaiság az, hogy valakire fölnézett. Hol egy király, hol egy császár. Tehát valahogy szeretünk fölnézni. És ha nekem ott a polgármester vagy egy rövidnadrágos papucsos fiú, azt hiszem, hogy biztos kézbesítő. Jött valahonnan, mert ez nem létezik, hogy itt dolgozzon. Mert igenis a saját értékrendünket kell kifejezni. Tehát ne legyen ingben nyakkendőben 40 fokba. Legyen egy vászonnadrág rajta, egy vékony inger és kész. És hát valami nyilván, valami nem papucs, hanem valami cipe nyilván. De a nőknél is ugye minél inkább a váll, aki van, meg a dekoltás. Hát ugye minden nő, egy férfi számára a női arc, az valahol itt ér véget. Nem mondták, nem tanár, ott kezdődik. Ha nyáron 40 fokba kirakja így a bögyit, akkor a bögyit nézik. Kész, ennyi. Tehát a vállunkat például be kell takarni egy hivatalban, a tanult ember szerepünkben, tehát amikor munkahelyen végzünk, a váll az borzasztóan nagyon a nőiesség, ugye templomba be is kell takarni. Tehát nem, azért, mert nekem ez így kényelmes, engem az nem érdekel. A szerepe számít, hogy mit csinál. A nekem így kényelmes, az jó a barátok között, piacra megyek, strandolni megyek, nyarni megyek, az rendben van. De amikor nekem be kell töltenem egy pozíciót, és akár titkárnő, akár vezérigazgató, bármi, abban a percben nekem ahhoz kell hitelesnek lennem. És az meg nem engedi meg azt, hogy nekem ez így jó, mennem jó. És van rövid ujjúink, vagy nincs rövid ujjúink? Hát ezzel a nagyon sok stílusszakért véremet kívánnám. Ugye azt mondom én, hogy van. Tehát egy szintig, tehát felső szinten már nincs, de egy középszintig van. De mondjuk egy vezetőbeosztásban, pláne politikában, pénzügyi világban, diplomáciában csak hosszú ujjúink van. És én azt mondom mindig, hogy vagy rövid, vagy hosszú, mert a hosszú ujjúink fölgyűrve, az megy mosogatni. Na most itt nagyon sok, tehát ebben a stílus szakértők tömkelege ilyenkor engem meg tudnak kövezni, de én azt mondom, egyébként, hogyha visszagondolsz a brit hadsereg Indiában. Nem voltam ott. Hát jó, mert még én sem. De ugye a Victoria kor, pedig az Victoria az borzasztó, a Victoria kor az egy nagyon-nagyon konzervatív és nagyon minden csak a szemérmesség. A katonatisztek is, a százados úr is rövid ujjúinkben volt, mert meleg volt. Tehát vagy a Bermuda nadrág, ugye Dél-Afrikában a búrháborúban is egyenruhának része volt. Tehát létezik a rövid ujjúinkban, csak mondom, észak-olasz, porosz és észak-amerikai nem nagyon viseli el. De egyébként az egész világon elfogadják, csak ink legyen és ne póló. És rövid ujjúinkre ez a kó? Hát az fura, mert hát azért veszek rövid ujjút, mert meleg van. Akkor meg az akó ugye miért van ott? Hát vegye, engem nem érdekel. Hát, hogy ő vegye, hogyha neki úgy kényelmes, de mondjuk azt majd nagyon nem szeretném. A visszatérve egyébként a lávtartásra, ezt beszéltük, hogy ugye amikor valaki, főleg ugye hölgyeknél, ugye van ez a
Láblázás. Láblázás. Na, ezt nagyon sok hallgató meghagyja, mert előadásom a cégeknél is, hogyha lányok lába fönt, és belép egy jóvágású férfi, akkor beindul. Vagy az a... akkor minden lánynak beindul, de minden pipába fölmegy. És minden, ami a lábra irányítja a figyelmet, a szexuális felhívás. Hát amikor országúton mennek, uraim, és ott állnak a lányok. Honnan tudja, hogy ki vár a buszra, és ki a munkanélküli szövőnő? Hát az nem a buszra. Hát mi van a láb? Hát dehogy ne, ott áll, csak másképpen néz ki. Nezharisna piros, tehát lemegy a figyelem, és már ott vagyunk, ahol különbözünk. Tehát a lábrázás tipikusan ez a női szexuális jelzés. Tehát ha fönn is van a láb, akkor mellé kell, mint a hölgynek, és mellé fogja, és nem pedig ki lebeg neki itt az égbe. Elképzelted? A busz megállósa. Egyébként a legtöbb ilyen hosszú szőkelábú celeb, mikor bemegy a tévébe, fölrakja, és amarra fekteti le, és akkor ilyen V alakba repülnek a bugyik. Hát ha fölrakom a lábam, és el akarom, akkor arra fele kell lefektetnünk, lányok, amarra a fölfelé láb mutat. Ezt meg csak V-koncomban lehetne, különben ugyan zsibbad egy perc alatt, hogy ezt sem. Ugye nagyon sok minden van a könyvedben, és az elején beszéltünk, hogyha már itt beszéltünk hivatalról. Itt van a, most remélem mindjárt megtalálom, mert bejelöltem, ugye az audiencián. Amikor felkértek téged a Pesti Színházban, hogy készítsed fel a színészeket. És akkor hát, ezt én felolvashatom ezt elején? Persze. A Pesti Színház 2016 őszén mutatta be Péter Morgan Audiencia című darabját, amelyik II. Erzsébet királynőről és a fontosabb miniszterelnökeiről szól, Churchilltől Tony Blairig. Hegedűs D. Géza játszotta Wilsont, aki munkáspárti képviselőként lett miniszterelnök, nem igazán ismerte a High Society szabályait. Hegedűs D. megkérdezte, hogy Ibolya, hogy legyek én bunkó? Mondom, nyolja le a kanalat. Hát azt azért nem. Mondom, akkor tartsa el a kis ujját, és úgy is lett. Halász Juditta, a főszereplővel külön is beszélgettünk, óriási élmény volt, tanácsadói életem csúcsa. Hát meg is lepődtem rendesen, mert azért akárhogy is, de azért egy Halász Judit, meg az egész társaság, való Péter, ugye a rendező, és hát az embernek az egy másik világ, és hogy hát én nekik tanácsot, aztán persze elmentem, és azt hogy mennyit fogok kérni, mondtam semmit, én azt teljesen ingyen csináltam meg, mert annyira meg voltam hatva, és Hegedűs D. Géza valóban, hát nagyon csípett. Általában ez a színész mentalitás, hogy egyből kezdtek nekem úgy kedveskedni, nem öreztem magam, és hogy te járt, ahogy visszamondom, így álljon el a kis ujjegy. Ugyanis az angol klubokban három dolog miatt nem engedik be az embert. A szivaron hagyott szivargyűrű, ez az egyik. A másik, az elálló kisúj. A harmadik meg, hogyha a teába önti a tejet, mert a tejre kell a teát önteni. Ez a három is nem klubtak. Na, tehát ezek közül a színpadon nem tudunk mindent eljátszani, de ezt az elálló kisújt a mai napig is így észre a teát. Meg ugye a Halász Judittal, hogy ugye az Erzsébet királynő hogy ül? Hogy zárt térdel ül és bokát kulcsol. De a bokakulcsolásnál nem nyílik szét a térde. Na most én ezt próbáltam, hát nekem egyből megmacskásolik. És ő meg tudja, neki hajlékonyabb a lába, vagy vékonyabb a lába feltehetően, és tudja, és azok is, hogy így kell ülni. De egyébként apróságokat kellett, hogy mit tudom én, Lukács által vagy ülés, akkor a harmadik sorból láttam, hogy az okni meg a nadrág közt ugye rövid az okni, és akkor például ilyesmiért is szóltam, de annyira élveztem, nagyon-nagyon jó élmény volt az életemben, hogy ilyen szinten kíváncsiak, nem azért az valami. Már volt előszere, mert egyszer valamikor 10 éve, mikor a kertészkutyáját mutatták be a Vígbe, kertészkutyája, és akkor Eszenyi Enikő kért meg, hogy ez az akkori, középkori francia, stb. Viselkedésnél, és ott mondtam azt, azt hiszem Revicki Gábor játszott a főszereplő, hogy amikor nincs ott a gróf úr, akkor üljön nagy terpezbe. És ha a gróf, vagy a grófnő megjelenik, akkor meg zárja össze a térdét, vagy a kisebb terpezbe, hogy ugye kertész vagyok, jött a főnök. Tehát ilyen pici kis jeleket, meg ott tanultam meg a színészeket, nálam a késcsókot lejátszottuk, álltak ott a sorban nekem. Na akkor késcsók, ha már itt, akkor hogyan történik egy késcsók? Először is... Van, aki nagyon szeretkezett csókban. Nem igazán, az a...
mondjuk a anyósa, vagy tehát valami a hölgynek jár ki, a tárgyalópartner nem, tehát a Merkel azt mondja, az nem nőként volt, hogy beugrottam Pestre ezt azt venni, hanem ő kancellárként volt. Tehát a tanult ember, aki nőből van, a tárgyalópartner, annak nem jár ki, hanem extra a hölgynek jár ki, és a férfi megemeli, nem kell két kézzel egyel elég, nem nagyon nehéz, megemeli, fölé hajol, és ajkaival nem érinti meg, gyönyörű, hogy Poirot, ahol ezt csinál. Na most ugye hát azt mondja ki az európaiság, hogy a helyi szokásokat tiszteljük. Hát nálunk Magyarországon lányok rápuszil. Akkor nem akkor kell tüdőketni, meg kell várni, még elfordul. És nem szabad ide fölrángatni. Tehát a nő melmagasságáig emelheti föl, de mondom, nem jár ki minden nőnek, csak hogyha hölgy minőségében van ott. És azért se kezdjék el az urak, mert ha egynek, akkor már mindegyiknek kell, tehát inkább el se kezdjék. Meg egyetemista srácoknak szoktam mondani, hogy a rápuszika, az ma a petting jele. Tehát a fölé hajlás a tiszteletnek a jele. Ha te találkoznál az angol királynővel, akkor mit kéne csinálni? Vagy ha valaki találkozik az angol királynővel, akkor mit kell tenni? Jönnek, nem túl sűrű, de jönnek ilyen kérdés, hogy a főnöke megy ki a pápához, vagy megy ki Erzsébetre, hogy ilyenkor mi a teendő. És azt mondom, hogy én azt nem tudom pontosan megmondani, mert én nem voltam mégsem a pápánál, sem a Bözsenyénynél. De azt tudom, hogy amikor az államfő uralkodó, tehát pápa, király, főherceg, bármi, ha uralkodó az államfő, akkor külön egy stábja van, aki fölkész az érkező vendéget, hogy neki mit kell csinálni. Tehát a pápánál is legalább három püspök, hogy most balra lépjél, most jön, mikor mit kell csinálni. Erzsébet lányra is előre megmondják neki, hogy hát amikor az a filma, királynő filma, amikor Tony Blair-től a filmen várja, odaszól a királynő a kancellár, a Chamberlain kamarásának, hogy kapott protokollt? Tehát, hogy megmondták neki előre, hogy mit kell csinálni? Tehát ott előre fölkészítik. Ott nem lehet csak úgy atok oda menni, hogy hogy van, Bözsini? Hát nyilván nem, hanem ott megvan az, hogy ugye hozzá nem szabad érni. Hát, hogyha én mondjuk engem meghívnának, akkor tudnám, hogy nyilván olyan elegáns, úgy kell fölöltöznöm, nem ilyen csili-vilibe, hanem mellett egy kis sima kosztüm, hogy minden, hogy a térden föl maximum 2 centi, zárcipő, harisnya, és ugye meg puketlizni kell. És a puketli azért érdekes, mert amikor Erzsébet itt volt Magyarországon, és a díszvacsorája a vadászteremben volt a parlamentben, hát akkor még bent dolgoztam, és volt egy-két feleség is meghívva, és akkor jöttek, hogy hogy kell pukedni, és bejöttek a szobámba három ilyen VIP feleség, ilyen államtitkár feleség, és akkor tanultuk ezt a pukedlit, hogy ezt hogy kell csinálni, hogy mennyire kell meghajolni. És a fontos, hogy nem szabad nyújtani neki, meg kell várni, míg ő nyújt kezet. Egyébként meg ő ritkán általában, hogy a kis a táskácskája a kellján, és akkor az a oh, nice to see you. Nem fog kezet, hanem a szemével fog kezet. Ez a társadalom különben azért kulcskérdés nálam, hogyha van egy ilyen circle, ilyen fogadást, ami ő nem fogad, hanem ő megy körbe a meghívottakhoz, és amikor a táskát átteszi a másik karjára, oda megy a szánsegédje, hogy felség elnézést, fontos telefonja van, és akkor ő elmegy. Ez a jele annak, hogy na, vége van, menjünk haza, akkor valaki őt elvezeti. Amint elmondtad, ugye, miniszterelnöki protokollos voltál, tehát ugye ott volt a miniszterelnöki hivatalban voltál protokoll főosztályvezető? Hát igen, protokollfőnöknek mondják, igen, elegáns. És név nélkül, tényleg név nélkül, hogy ez melyik miniszterelnökkel történt meg. Mi volt a legnagyobb baki, amit elkövetett? Miniszterelnökök nem igazán követtek el azért bakit, mert ők már tudták, hogy én miért vagyok ott. A titkárságvezető, kabinetmunkatárs, ezek a kis nyüzsibüzsik itt körülöttük, na azok hűültek meg teljesen. Igazán úgy nagy baki nem nagyon volt. Mondjuk amit volt egy pár, hogy volt a legutolsó, aki volt, aki állandóan késett. És a késés az borzasztó sértő, még magánéletben is, mert azzal azt jelenti, hogy az ő idejével nekem nincs jogom garázdálkodni. Tehát a késés mindenképpen sértő, és ő rendszeresen késett. És diplomáciában az azt jelenti, hogy az országot sérti meg. Tehát nem az illető, hanem az országát sérti meg. Tehát Orbán volt a legutolsó, 9 hónap, az első Orbán kormányban még benn voltam 9 hónapig. Tehát ő állandóan késett. Az borzasztó nehéz volt ugye kommunikálni a vendég felé, hogy most mi van, most meddig kell még várni itt a miniszterelnökre. De Antal József például halálpontosan kezdte, borzasztó úriemberként
centire pontosan, csak ő meg befejezni nem tudta. Nála az és végül az még 20 perc volt. De nála úgy kellett a programot szervezni, hogy a tólig plusz 20 perc. Tehát ott meg arra kellett rászámolni. Hongyula meg ugye, mivel zsigerből volt diplomata és protokoll, a protokollt kis ujjába kirázta, ő meg, hogyha valami rendezvény 18-an akkor 17-59-kor ott volt. Mi meg a frászt kaptuk, hogy mindig korábban jött, hogy nehogy elkéssen. Tehát az időtisztelete az akármilyen nagy ember, kis ember, az mindenkinél borzasztóan fontos jelzés. Egyébként mondom, olyan nagyon nagy, meg a másik az, hogy te élő protokollostól olyat, hogy milyen baki volt, nem fogsz hallani. Mert a protokollos, ha baki is van, azt megoldja. Tehát nem, nem a baki a sztori, hanem hogy hogy oldom meg. Hogy el kell olvasni benne, a könyvet, na, az benne a lényeg, hogy hogy oldom meg azt a problémát, és nem az, hogy most úristen, mi történt. És mi volt, amit hirtelen, mi volt az a legnagyobb, amit hirtelen kellett megoldanod? Hát ez aranyos volt. Ezt nem még eljutott eszembe, ezt meg se írtam azt a könyvemben, és öregszik az agyam, csak visszafele jönnek az emlékek. Nem tudom már melyik kormányban, az egyházügyi államtitkár fölhívott szombaton a lakásomon. Meglepetés, hogy ő hétfőre várt egy dél-afrikai püspököt, de már itt vannak a püspök, egy apáca néni, meg egy testőr fiú, és hogy csináljak már valamit velük a hétvégén. Hát ugye Budapest-Szentendre egynapos kirándulás vasárnap, mikrobuszt megrendeltem, velük megbeszéltem, mentünk értük, egy ilyen kis másfél méteres pici kis koromfekete püspök bácsi volt, egy kis vékony holland fehér apáca néni, meg egy ilyen nagy darab benga, ilyen testőr fiú. És ugye megyünk, város, Mátyás templom, és azt mondja a püspök úr, hogy ő itt most szeretne egy misét tartani. Hát mondom, just a moment, mert a protokollos nem van neve. Bementem a sekrestjébe, mondom, jó napot kívánom, elnézést kérek, de ez meg ez vagyok, meg itt a püspök, hogy akkor egy misét akarnak tartani. Azt mondják, hogy latinul vagy angolul. Ott tudtam meg, hogy nem vagy lehet, hanem kell stációnként miséznie. Úgyhogy 10 perc múlva az egy kis fekete püspök bácsi megy kis oldalsó oltalnál, csöngő, minden, itt szövegek, minden ment. Az úri közönség maga a következő misére már gyülekezett a Mátyás-templomba, és nagyon csodálkoztak, hogy itt esemény van. De hát meg kell oldani, hát ez a lényeg az egésznek. És volt olyan, amit nem tudtál megoldani? Nem, olyan nem volt. Az tökéletes. Hát valahogy mindent meg kell. Valahogy, hogyha megállok mellette, akkor is, hogy az idő telik, a homokorán ketyeg lefele a homok, de akkor mi voltam ott? Tehát mindig bele kell pattanni, és gyorsan meg kell oldani. Amikor egyszer meghívtunk, nagyon sokszor meg szoktunk hívni, itt voltál egyszer egy koncerten, Kármina Burán a koncert volt a Lovardában. De milyen és, volt? Igen, és hát akkor, amikor vitték fel az ajándékokat, vagy az énekes hölgyeknek felvitték a virágot, és mikor láttam, viszik fel a szütyőből a borokat, na akkor tudtam, hogy na, Ivoja ezt most itt. És meg is írta benne van ebben a könyvben. De engedélyt kértél. Engedélyt kértél, igen, úgyhogy te beszéltünk ezzel kapcsolatosan. Tehát bor és szütyő és ajándék. Hát először is ételt és italt nem szabad ajándékozni, csak akkor, hogyha ez tárgyasul, tehát díszdobozos. A zacsi az meg nem tárgyasul, tehát díszdobozosnak kell lennie. És négy színen így egy koncert végén, ilyen, ne szegíted egy üvegbor, vidd már az öreg jó fügyezesni, azt az öltözőbe kell átadni, a világcsokor az rendben van, a teljesen a helyén. Egyébként egy férfinek is lehet adni ilyen esetben egy koncerten virágot, tehát az nem azt jelenti, hogy mitől, de ezt a tárgyajándékot, ezt nem a placon kell átadni. Egy kitüntetést azt igen, de a tárgyajándékot azt nem szoktuk ilyen nyilván, ha csak nem egy festmény, vagy valami, ami kiemelten fontos. Tehát ezt a zacsiba, ezt pláne nem szoktam szeretni. Jelentem már virágot adnak. Helyes, jaj, jó. Nem, megint nem értem virágot. De remek, remek. A könyvedről egyébként azért nem beszéltünk, mert amit most mi mindent itt elmondunk, az benne van a könyvben, hiszen ugye ez az ötödik könyved? Igen, hát ez ötödik nagy könyvem, meg van még két kicsi. Ugye az ötödik könyved az igazából a te előadásod. Igen. Tehát ez a teljes előadásod, amit hogyha meghívnak, mint hogy mi is megtettük már ezt, akkor ezt az előadást olvashatja el maga a kedves olvasó. Lehet, hogy buta kérdés, de lehet még protokollal kapcsolatosan
még többet írni? Nem, már ez is már csak kényszerből lett, mert én az elsőben ugye írtam az általános protokollt. A másodikban a hétköznapi, tehát állapésztő kezdve turistaként bármit. A harmadik az a nyilvánosság kelepcéig odaföl. Hát ebből a legkevesebb, ebből fogy. A tanácsoskönyv meg ugye különböző népek, ahol találkoznak különböző nácik, tehát a nemzetközi, az inkább üzleti életnek szól. És akkor nem is akartam többet írni, pedig a kiadó az nagyon a kapacitát, de nem akartam. És többen kérdezték az előadás anyagát, hol tudják megkapni. Az meg nem volt leírva. És akkor addig, hogy hát mondom, még mielőtt meghalok, ezt már én itt leírom, maradjon meg az utókornak. Én attól féltem, hogy mivel az előadásom van leírva, akkor majd kevesebbet fognak hívni, mert elolvassák. De hál' Istennek nem. Szerintem többet hívnak. Igen, ez így igaz. Tehát én azt látom, hogy a napi Facebook bejegyzésedben, hogy hát tényleg itt Tolnától Baranyáig és mindenhova. Konkrétan. Ahová csak lehet, és mindenhová el is mész. Persze. A idő. Tehát én hetente 3-at szeretnék bevállalni. Mert a fizikailag már korral nem bírom, szóval lábbal, derékkal nem bírom már. Előadás alatt ott nem, ott minden ragyogó csillog, csak amikor hazamegyek utána, akkor szoktam érezni. Heti 3-at, de azért mégis már, akkor heti 4. Jaj, de nagyon már. Esetleg akkor még egy 5., de az 3-at szeretek vállalni. Viszont hogy hol, az teljesen minden. És kronológia, tehát ha valaki engem filére kér, meghív túrkevére, hiába nekem aznapra bejön egy olyan cég, olyan pénzzel kérelem, már nem vállalom be, ma az elsőt bevállaltam, tehát kronológiát tartok, és valóban mindenhova eljutok. Az egész országot tényleg nagyon bejártam, már nagyon élvezem. És azért mondjuk meg őszintén, hogy az, ami ebben itt találnak, vagy elolvasható egyébként, azt tényleg te el is mondod végig, tehát ez egy nagyon hosszú, tehát például amikor nálunk volt a polgármester hivatalban felkértünk, akkor az majdnem egy... Az 9-től 4-ig tartott, tehát igen. Nagyon kevés szünettel. Hát azért jól bírod, így olyan. Hát mert imádom csinálni. Hát miért Rutka Évától valaki megkérdezi, hogy betegem mi rá színpadra, mert szereti csinálni. De az ember, amikor kiáll, az egy egész más, az egy olyan öröm dolog nekem, hogy ott ülnek, és az arcukat így nézem, és figyelnek rám, hogy ez óriási ajándék a sorstól. És így a vége felé, ami lehet, hogy megint egy érdekes kérdés, hogy nem látod azt, hogy ma inkább az dívik, hogy egyre inkább divatbunkónak lenni? Nem. Ugyanis azért ez a benyomásunk, mert a média, ugye a kereskedelmi... Meg a Facebook. A média nyomja azt, hogy a nézettség. És mit néznek az emberek? Vagy a humort, amiből nagyon kevés van, vagy a jó bunkóságot. Hát egy győzikes volt, jót röhögünk rajta, és azt hiszük mi ezáltal, hogy a bunkóság terjed. De ez nem igaz, az ellenkező terjed. Egyre több ember akar harcolni, mert egyre több ember zavar ez a bunkóság. Még aki bunkó, azt is zavarja. De ez tényleg, a kocsmában két fél részek fölkönyökköl, szociálisan alulkultúra, és a másik leköpi a tök magad, azt mondja, figyeld már, ez milyen bunkó. Tehát azért látjuk úgy, hogy terjed, mert a nézettség miatt. A Facebookon meg ugye nagyon sok emberben elfojtott méreg és düh és keserűség van, és ott pláne nép egy ilyen kommentben, hogyha nincs is mondjuk Kábuci Béla, Béluci, nincs is neve neki, csak ilyen akármilyen, vagy egy YouTube-on kommentekben, hát ott, amik jönnek, hogy úgy végre... Oda mondja, hogy a szanyád, meg a minden, mert annyi elfojtottság van benne. Na, az én oldalamon ilyen nincs. Nálam cigányozni, buzizni és zsidózni nem szabad. Aki egy ilyet csinál, már ki van zárva. Ez tényleg így van, mert múltkor volt egy. Volt, és azonnal először messengerben rászólok, és ha mégis, akkor meg kizárom. Tehát nálam ilyen nincs. Meg a durva beszéd sincs, és borzasztóan mindenkin egyre többen beszélnek csúnyán. Ez az ilyen vaze-vaze. Egy Grécsi László cikk volt a neten, hogy a B nevűjével mindent el lehet mondani. Csak akkor a magyar nyelv hova lesz? És az ilyen csúnya, pláne az indokolatlan csúnya beszédés, vagy a körülbelül az agyot rácsukom, akkor nyilván nem azt mondom, hogy ebugatta. Tehát nyilván vannak esetek. De azért a napi gyakorlatban ezt a borzasztó vulgáris ronda beszédet valahol meg kell tudni állítani, mert ez rengeteg ember nagyon zavar. Az is, aki kimondja, ő se szereti, ha hozzá úgy beszélnek. És ez is inkább ez megy. Tehát régen a Shoulder Club milyen isteni jó volt. Most ma már a Shoulder Club-on attól nevetnek, hogy milyen rondán beszélnek. Az a humor. Az meg nem humor.
Tehát nekem valahogy ez így az érzés. Tehát én ezzel nem próbálok harcolni a magam eszközeivel. Mondom, én sem vagyok teljesen ilyen sejjen baba, algos baba, mert én is azért használok olyanokat, néha, amikor dühönbe kimondom, de soha nem valakire irányuló, és soha nem nyilvános, hanem egy indulat szógyanát esetleg befut. Hát mert befut. És akkor így a végére, Mici Mackó? Mici Mackó az végül is az egy borzasztóan érdekes, mert mesének tartják, de ez egy nagyon komoly felnőtt olvasmány. Tehát a felnőtté válása olyan 18-20 éves korban kéne ezt elkezdeni olvasni, hogy egy csomó olyan filozófiai kérdést világít meg, együttélési, kommunikációs kérdést, viselkedési kérdést világít meg, amiből egész életben táplálkozni lehet. Tehát Mici Mackó az maga a műfaja, ez a gyereknyelven, de oktatva, szeretve, oktatva a dolog, ez nagyon fontos nekem, és rengeteg életbölcsesség van benne, meggyőződésem. Trallala? Hát igen, például a trallala is, ugye, de olyan jó, ezek az a Mici Mackó mondások, azokat a gyerek úgy magától talán nem is mondaná, de így halva azért az nagyon jó. Tehát mit tudom én, valaki agresszív, ugye, hogy Mici Mackó, mit csinálsz, hogyha egy borzalmas fenevad azt mondja, hogy hú, hát azt mondom, hogy trallala. Azt mondja neked másodszorra is, hogy hú. Hát azt mondom másodszorra is, hogy trallala. És azt mondja neked harmadszorra, hogy te malacka. Harmadszor nem fogja mondani. És az életben is így van. Ha valaki üvölt, akkor úgy nézni kell, nőknek agyakrésre nyitva. És nem szabad megszólalni azt sem, hogy de, vagy én már, akkor ne szóljuk, hogy hagyni kell, annyira jó, vagy kipukkad, és akkor mondom azt, hogy miben segíthetek? Tehát az élet elviselhetőségéhez kell a humor, és kell a Mici Mackó. És akkor az elején itt elrontottam a bemutatást, úgyhogy akkor most mielőtt átadom a virágot neked, kérlek, ezt komponáld meg, hogy hogyan kell átadnom most. Fölállsz, már remélem ki van bontva, nem akkor fogod bontogatni a papírt. És mondasz egy pár kedves szót, kifelé meg én felé, utána átadod, én átveszem és adok neked két puszit. Ja, most akkor így fogjuk csinálni, igen. Jó? Jó. Nagyon szépen köszönöm, Ibolya, hogy elfogadtad a meghívásunkat, hogy itt voltál velünk, és itt egy órát beszélgethettünk, és aki többet szeretne tudni, az megvásárolhatja Ibolya könyveit, amit dedikálni is fog önöknek. Karácsonyra is tökéletes ajándék. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen.